A Bácsföldvári Enter könyvelőügynökség lett a győztese, a 120 ezer dináros pénzjutalom és a serleg birtokosa a 3x3-ra 4. Milován Jovics emléktornának. Már a torna legelejétől szerettünk volna elsők lenni, megcéloztuk az első helyet. Hála Istennek a célunkat megvalósítottuk. Őszintén szólva nem is lehettek volna erősebb ellenfeleink, de ez jó volt arra, hogy összeszokjon a csapat, és hogy egyre nehezebb és nehezebb mérkőzéseket játszunk, hogy ne engedjük el magunkat egy pillanatra sem. Elég sok győzelmet arattunk, ami nagyon jó volt az önbizalmunknak. A negyed döntőben kemény ellenfeleink voltak. A saját édestestvérem ellen játszottam, de itt is sikerült győznünk. Az elődöntőben is nehéz mérkőzést játszottunk, a döntőt pedig jó barátok és kemény ellenfelek ellen. Nagy öröm számomra, hogy sikerült 3-2-re legyőznünk őket, és győztesként zárni ezt a tornát. A 12 napig tartó 60 mérkőzés lejátszása és 348 elért gól után a múlt szombaton befejeződött a 3x3-ra kispályás labdarúgó emléktorna, amelyet a Vojvodina Futball Klub több éves elnökének, Milovan Jovicsnak szenteltek. A tornán 21 csapat vett részt, Nádaljából, Csikériapusztáról, Verbászról, Csúrókról, Szent Tamásról, Újzsednékről, Nagybecskerekről, Óbecséről és Bácsföldvárról. A Milovan Jovics emléktorna, melyre Bácsföldváron a stadionon került sor, egy azon sportaktivitások közül, melyeket Óbecse község, illetve Óbecse község ifjúsági irodája támogatott. Örülök annak, hogy Bácsföldváron is van érdeklődés az efféle sportaktivitásokra, amelyek az egészséges életmódot és a társalgást népszerűsítik a fiatalok körében. A Bácsföldvári Enter könyvelőügynökség játékosai a döntőben 3-2-re legyőzték a nádaljai Agromaus csapatát, akik a második helyen végeztek és 50 ezer dinárt, illetve serleget vihettek haza. A harmadik helyen az óbecsei Fortuna Szukur Amazon csapata végzett, így övék lett a 30 ezer dinár pénznyeremény és a serleg, akik a harmadik helyért való küzdelemben 6-5-re legyőzték a verbászi Zotrix játékosait. A torna legjobb játékosa Nenad Kudric lett a Bácsföldvári Enter könyvelőügynökség csapatából, aki Milovan Jovics családjának jóvoltából pénzjutalomban is részesült.